Sziasztok, ez itt egy kis gyors bejelentő a NightMTR-ról. Szerver újra elindult az új szervógépről. És pár dolgokról beszélni szeretnék veletek, hogy mappert keresek. Most egy mapper már van, de úgyhogy modellezőt. Szóval egy modellező az nagyon kéne. Bárki segíthet, bárki bármiben segíteni tud, szóljon, elfogadjuk, megköszönjük a segítségét. Szerverre gyertek gyorsan, IP-t meg szervernemet dobok alulra, és dolgoztam a civil járműveken, így most nem vagyok a Missouriban. Nem, most már. Hát Dodgminban voltam. Na szóval most vagyok olyan, úgyhogy most kérlek. És itt várok, nem bírem megnyitni az autókat. Ám ezzel ellentétben. Most csak a tableton játszok. És civil vehetre, ez a város tulajdon. Szóval aki folyam a szerverre. Ez miért villog? Bug. Na, szóval aki folyam a szerverre, ezt ilyet elvihet. Szóval ezeket el lehet vinni. Lesznek máshol is lerakva. Szóval lesz vagy 10 ilyen civil autó. Vagyis nem, annyi nem lesz, mivel mindenki ezzel járásra venni sajátot. Na, szóval nem vennétek sajátot, akkor itt vannak a taxik. Szépek. Nos, haladjunk tovább. Ugye? Na, szóval annyit szeretném mondatni, hogy elő vannak rakva a civil járművek, ott mindenki. Na, szóval bár itt a parkoló rész. Innen ki fogok venni, hogy 5 villanyszor vagy táblát. Nem muszáj visszahozni őket, mert minden respawnra visszakerülnek ide. Szóval, hogy ti látjátok, szóval egész nap használhatjátok őket. Amíg kifut benzinbe, ezt ne szerintem senki nem is tőlem ahhoz, hogy ilyen ingyenes autóval tankoljon. Tehát innentől már ti dolgotok. Mi a sűszőr itt? Na azért. Igen? Na, használt autókereskedés. Ezeket az autókat minket már megmutatok, hogy már széthasználtatok, és pénzt szednének, mert itt be is forgatják őket. Szóval kaphatok érte, mit tudom, ilyen boltban 40 millió. Kaphatok érte 15-20-at. És kb. Annyi is mehettek meg, szóval most ebben van 2 kilométer, ezt is ugyanúgy adjuk, mivel egyes, hogy van benne kilométer, szóval ez már használtnak minősül. Ezt eleve eladom. Szóval ezek, amit kitettek, ezeket el fogom adni. Na, ezzel annyit szerettem volna most megmondani, hogy itt van a használt autó kereskedés. A használt autó, igen. És a